Sziasztok! Engem Ginának hívnak, és ebben a videóban megmutatom nektek, hogy hogyan tudtok készíteni magatoknak egy menő önéletrajzot mindössze 15 perc alatt. Elmondom, hogy hol találtok gyönyörű szép, ingyenesen használható sablonokat, amelyek segítségével majd a ti jelentkezésetek fog kitűnni a rengeteg pályázóé közül. Nem lesz szükségetek semmilyen különleges tudásra vagy fizetős szoftverre ahhoz, hogy ti is meg tudjátok csinálni, amit majd mutatni fogok. És attól függetlenül, hogy éppen milyen pozícióra pályáztok, mint a kezdő, mint pedig a haladó álláskeresőknek a hasznára lehet ez a videó. Én most kitaláltam egy fikcionális személyt, akit elneveztem Kovács Gábornak, és programozó lesz a foglalkozása, neki fogok majd készíteni egy önéletrajzot. Ehhez egyébként a canva.com nevezetű weboldalt fogom használni. Azt szeretném gyorsan elmondani, hogy ez nem egy szponzorált videó, semmi közöm nincs a céghez, és nem reklámot akarok nekik gyártani, mindössze arról van szó, hogy egy remek szolgáltatást nyújtanak, ami ráadásul magyar nyelven is elérhető. Hogyha beírjátok a böngészőtökbe C betűvel azt, hogy canva.com, akkor már is megnyílik a weboldal. Szükségetek lesz majd egy hozzáférésre ahhoz, hogy használni tudjátok ezt, de hogyha nincs kedvetek regisztrálni, akkor éppenséggel belépettek a Google, illetve a Facebook fiókotokkal is. Nekem már van egy hozzáférésem, úgyhogy gyorsan be is lépek, és röviden azoknak, akik esetleg még nem ismernék ezt a szolgáltatást, talán annyit szeretnék elmondani, hogy itt profi designerek által már előre elkészített különböző sablonok közül tudsz válogatni, amelyeket aztán a saját ízlésed szerint alakíthatod át. Vannak itt például plakátok, Instagram, Facebook bejegyzések, önéletrajz sablonok, de logókat is lehet találni, fotókat is, sőt még A4-es dokumentumokat is tudtok szerkeszteni, hogyha úgy tartja kedvetek. Na most ahhoz, hogy egy önéletrajzot készítsünk, itt a kereső sávban egyszerűen csak beírjátok azt, hogy önéletrajz. És az oldal már is mutat nekünk egy csomó előre elkészített, gyönyörű szépen megtervezett önéletrajz mintát. Igazándiból csak annyi dolgotok van az egésszel, hogy kiválasztjátok azt, amelyik nektek éppen a legszimpatikusabb, és már neki is állhattok szerkeszteni. Igazándiból mindent meg tudtok benne változtatni, mind a grafikáját, mind a szövegét, nyugodtan válogathatok a különböző fontok, színek, sablonok közül. Ugye azt mondtam, hogy egy fejlesztőnek akarok tervezni, úgyhogy be is írom ide gyorsan neki, hogy developer, mivel mutatni fog nekem így majd néhány kifejezetten erre a szakmára kialakított önéletrajz sablont. Kiválasztom például itt ezt. Nekem tökre tetszik az elrendezése, igaz, hogy egy kicsit nőies a színe neki, de szerintem ez pont jó lesz demonstrációnak ahhoz, hogy megmutatom nektek, hogy hogyan tudjátok ezt megváltoztatni. A jobb oldalon lévő sablon használata gombra kell egyszerűen csak kattintanatok, és már is megnyílik nektek egy új oldalon. Úgy működik ez az egész egyébként, hogyha az egérrel fölé mész a különböző elemek fölé, akkor ki tudod őket jelölni, és el tudod kezdeni szerkeszteni magadnak az egészet. Ugye azt mondtam, hogy én most egy Kovács Gábor nevezetű programozónak szeretnék önéletrajzot készíteni. Első lépésként pedig, mivel mi itt Magyarországon ugye bele szoktuk rakni a fényképünket az önéletrajzba, azt hiszem, hogy szükségem lenne egy fotóra. Úgyhogy gyorsan be is töltök valamit, ezt úgy tudjátok megcsinálni, hogy itt az oldalsó mezőben a feltöltés gombra kattintva tudtok kiválasztani fotót a számítógépetekről. Én az előbb már gyorsan feltöltöttem itt ennek a fiatalembernek a képét, meg is mutatom nektek, úgy tudjátok egyébként ezt belerakni az önéletrajzba, hogy megfogjátok szépen az egérrel, és ráhúzzátok az önéletrajznak a felületére. Na most ez itt nyilvánvalóan egy kicsit túl nagy lett, úgyhogy át is akarom majd méretezni, szépen egyszerűen oda megyek az egérrel a valamelyik kis gömböcskére a sarokban, megfogom és elkezdem húzni lefelé, és már át is méretezte. Mozgatni pedig úgy tudjátok, hogy vagy az egérrel oda teszitek, ahova szeretnétek, de a billentyűzetnek a nyilainak a segítségével is mozgatható az egész. Kicsit lejjebb hozom a nevét, illetve kiválasztom itt ezt a háttérgrafikát, amit mondjuk beállítok valahogy úgy, hogy egy kis háttérszínt adjon a fotónak. Szépen átméretezem, és eligazítom a nyilak segítségével. Oké, hát ez meg is van. Na most a következő lépésként azt fogom csinálni, hogy elkezdem egy kicsit átszínezni ezt a dolgot.
Rákattintok itt a háttérszínre, amint kijelöli a kék vonallal, már szerkesztetem is azt, és ez úgy működik, hogy itt megjelenik nekem ez a kis téglalap, amire kattintva különböző színeket tudok kiválasztani. Én most azt mondom neki, hogy új színt szeretnék keresni, amit a csúszka segítségével fogok megtenni, majd megfogom itt ezt a fehér kis gömböcskét, és egyszerűen csak elkezdem húzogatni abba az irányba, amelyik szín nekem éppen szimpatikus. Én arra gondoltam, hogy mivel ez egy fiúnak az önéletrajza lesz, ezért maradhatunk a kicsit konzervatívabb, kékesebb vonalon. Egy ilyen kis lightos, szürkés-kékes háttérszínt szerintem tök jól mutatnám majd neki. Úgyhogy ezt már is állítottam. Tök jó. Következő lépésként fogom ezt a kört itt a háttérben, kiválasztom, és ennek is meg fogom változtatni a színét, mégpedig úgy, hogy valamennyire azért passzoljon ahhoz, amit kiválasztottam a háttérszínnek. Annál tudom, hogy mit választottam ki, hogy a Canva ide teszi nekem egyébként a színeket, amiket a legutóbb használtam. Ugye ez volt a világos kék háttérszín, na most visszamegyek ide, és egy kicsit elkezdem lehúzni sötétebb kék irányába. Mondjuk valahogy így. Tök jó. Következő lépésként pedig nekiállok szerkeszteni a szöveget. Ugye ez úgy működik, hogy odamész az egérrel a szöveg felé, rákattintasz, ilyenkor kijelölte neked a szöveget. Itt el tudod kezdeni változtatni például a betűtípusokat, hogyha ide kattintasz, megjelenik neked egy listában egy csomó tök szép font, tudod változtatni a méretét, a színét, félkövér, illetve dölt szöveget készíteni, és van még egy csomó minden itt ebben az eszköztárban. Én most át szeretném írni ezt a nevet Kovács Gáborra. Ez úgy működik, hogy egyszerűen csak duplán ide kattintok a bal egérgombbal, kijelölöm a szöveget, és már meg is változtattam ezt. A színét pedig szintén szeretném hozzáigazítani ez a kékes stílushoz. Talán még lehet egy kicsikét sötétebb is ennél. Mondjuk valahogy így, a jobb olvashatóság kedvéért, és még azt mondom neki, hogy legyen vastagon szedett. Oké. Na most ugye azt mondtam, hogy ez egy viszonylag speciális önéletrajz, mivel fejlesztőknek, illetve webdesignereknek tervezték, ezért nyilvánvalóan a tartalom szempontjából itt lehetnek benne olyan dolgok, amik mondjuk nem feltétlenül relevánsak egy szakácsnak, vagy egy tanárnak, vagy egy ügyvédnek. De semmi gond, hogyha nincsen szükséged ezekre az elemekre, mert igazándiból tök könnyen ki tudod törölni őket. Ugye, mint láthatjátok, a szöveg az angolul van megírva, ugye Canva ez egy nemzetközi cég, a legtöbb sablonjuk angol szöveggel lesz telerakva, de ez valami egyszerűen szerkeszthető. Itt, hogyha ránézek, az első blokk egy személyes összefoglalónak a helye lenne. Na most ugye ezt mi itt Magyarországon általában nem szoktuk belerakni az önéletrajzunkba, úgyhogy ezt azt hiszem, hogy ki is törlöm. Törlés úgy működik, hogy kijelölöm a szövegblokkot, és itt a jobb felső sarok a kukára kattintva tudok választani aközött, hogy elem törlése, ami azt jelenti, hogy csak a headline törölje ki, vagy csak a szöveget törölje ki, de hogyha mind a kettőt szeretném egyszerre eltüntetni, akkor azt mondom neki, hogy csoport törlése, és már el is ment. Azt hiszem, hogy nálunk talán az egyik legfontosabb információ, amelynek itt fönt kéne szerepelnie, az a kapcsolat, illetve az elérhetőség. Úgyhogy elkezdem szépen szerkeszteni ezt a szöveget, mint az imént mutattam, belekattintok, és átírom ezt arra, hogy kapcsolat. Megváltoztatom a színét is neki, maradok ennél a sötétebb kéknél, és a tartalmi részbe pedig, én azt javaslom, hogy amikor megadjátok az elérhetőségeiteket, akkor igazándiból 3 dologra lesz alapvetően szükségetek, egy telefonszámra, egy e-mail címre, illetve a portfólió weboldalatoknak az elérhetőségére. Véleményem szerint fölösleges beleraknotok a lakcímeteket, azt, hogy mikor születetek, illetve a családi állapototokat, mivel ezek olyan információk, amik alapján igazándiból csak diszkriminálni fognak benneteket. Úgyhogy kezdjük szépen úgy, hogy mobil, azt mondjuk neki, hogy plusz 30, 1, 2, 3, 4, 5, 7. Majd nyomok egy Entert, és oda pedig azt írom, hogy e-mail, nyomok még egy Entert, ide pedig azt mondom, hogy portfólió. És már meg is vagyok ezzel.
A következő blokk az a különböző ismeretekről szól, ezt abszolút javaslom mindenkinek, egyébként szakmától függetlenül is, hogy feltüntesse az önéletrajzában, mivel ide olyan kulcsszavakat tudtok beírni, amik alapján majd egyébként a különböző weboldalak ki tudják választani a ti jelentkezéseteket. Oké, illetve a harmadik blokk, amit itt feltüntettek, az pedig a referenciáknak a megnevezése lenne. Ugye Magyarországon ez sem feltétlenül szokás, hogy az ember referencia személyeknek az elérhetőségét adja meg, bár véleményem szerint javasolt, főleg akkor, hogyha jó viszonyban voltatok az előző munkaadótokkal, illetve főnökötökkel, akkor esetleg itt megadhatjátok annak a nevét, és a telefonszámát, bár véleményem szerint előtte kérdezzétek meg azt a személyt róla, hogy ők beleegyeznek-e abba, hogy föltüntetitek a telefonszámát az önéletrajzotokba, mert ne adj Isten, tényleg felhívják őket. Na most a jobb oldalon pedig ugye két további blokk van, a felső az a szakmai tapasztalatokról szól, az alsó pedig a tanulmányokról. Nyilvánvalóan itt, hogyha megnézitek közelebbről, feltüntettek ebben az önéletrajzban 2 munkahelyet, illetve 2 iskolát. Természetesen reális esetben, főleg, hogyha már tapasztaltabb szakemberek vagytok, akkor nektek valószínűleg ez egy kicsit hosszabb lesz, tehát nem csak 2 munkahelyetek volt, úgyhogy gyorsan megmutatom még azt is nektek, hogy hogyan tudjátok ezt egyébként átrendezni. Hogyha viszonylag hosszú az önéletrajzotok, akkor tudtok például adni hozzá még egy oldalt, de azt is meg tudjátok csinálni, hogy mondjuk megfogjátok itt a tanulmányok részt, ide húzzátok a bal oldalra, és ugye akkor itt még maradt egy csomó hely. Aztán kijelölitek itt ezt a fenti csoportot, és azt mondjátok neki, hogy a billentyűzeten lenyomjátok Ctrl, illetve D betűt, ami által duplikálni fogja majd ezt a tartalmi részt. Nyilván itt a címre nem lesz kétszer szükség, tehát ezt ki lehet törölni, és már is kaptatok még további tartalmi lehetőséget arra, hogy itt feltüntessétek az előző munkaadóitokat. De ezt most csak a demonstráció kedvéért akartam megmutatni nektek, alapvetően szerintem megfelel ez így, ahogy volt. Nyilvánvalóan többféle önéletrajz fajta létezik már manapság, fejlesztők, illetve webdesignerek esetében nem feltétlenül elvárás az, hogy az előző munkahelyek legyenek feltüntetve, elfogadható véleményem szerint az is, hogy mondjuk beleírtok 3 olyan projektet, amire nagyon büszkék vagytok, amik nagyon jól sikerült, és majd a felvételi beszélgetés során erre helyezitek a hangsúlyt. De én most csak annyit szeretnék, hogy ezt itt átírom szépen, hogy szakmai tapasztalat, és megváltoztatom gyorsan a színeket, hogy passzoljanak egymáshoz. Illetve itt fent is a pozíciók megnevezésénél itt lent pedig azt mondom neki, hogy tanulmányok. És ugyanúgy átszínezem, mint azt fönt is tettem. Természetesen a tartalmi részben most nem akarok belemenni, hiszen ez a ti döntésetek, hogy hogyan írjátok meg, vagy fogalmazzátok meg az önéletrajzotokat, és mit tüntettek fel benne, illetve mit nem. Én mindössze azt szeretném nektek megmutatni, hogy viszonylag könnyedén hozzáfértek nagyon szép profi sablonokhoz ezen a weboldalon, amiket iszonyat egyszerűen lehet dolgozni. Na most itt az alján maradt még egy kis piros vonal, véleményem szerint ez is jobban mutat majd kékben, és hát az igazság, hogy el is készült ez az önéletrajz. Úgy tudjátok egyébként letölteni magatoknak, hogy itt a jobb felső sarokban van ez a kis nyilacska, arra rá kell kattintani, és az oldal felajánl nekünk különböző formátumokat, amik közül kiválasztatjuk, hogy mi ezt mibe szeretnénk letölteni. Én azt javaslom nektek, hogy válasszátok a nyomtatandó PDF-et, mivel ezáltal egy nagyon magas felbontású PDF fájlt fogtok majd kapni. És a letöltés gombra kattintva már jön is lefelé az egész. És gyorsan meg is nyitom itt nektek, hogy lássátok, hogy mit készítettem. Íme parancsoljatok, itt van Kovács Gábor, fullstack fejlesztőnek az önéletrajza, amit nem tartott több mint 15 perccel készítenem.
A Canva-ban egyébként még az is szuper, hogy el fogja menteni az összes munkádat, tehát hogyha később majd visszatérsz ide, akkor meg tudod majd a kezdőlapon újból találni azt a sablont, amit korábban már megszerkesztettél magadnak. Ezt még megmutatom nektek gyorsan, hogy hol éritek el. Egyszerűen csak vissza kell navigálnotok a kezdő oldalra, és itt lesz egy olyan rész, aminek az a címe, hogy terveid. Itt van már is. Ezt aztán bármikor belépés után újból tudjátok szerkeszteni, vagy másolatot tudtok belőle készíteni, illetve kipróbálhatjátok egyébként az összes többi sablont is, majd meglátjátok úgyis, hogy mi bennük a különbség, illetve a hasonlóság. Úgyhogy ennyi volt már ez a videó, remélem, hogy élveztétek, és hogy majd sikerül nektek is elkészíteni magatoknak egy szuper szép, menő önéletrajzot ilyen rövid idő alatt, mint nekem is sikerült az imént. Hogyha tetszett ez a videó, akkor kérlek nyomjatok neki egy lájkot, illetve osszátok meg az ismerőseitekkel, hogy ők is tanulhassanak belőle, és hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tartalmakra, akkor kérlek iratkozzatok fel a csatornámra is.